Sziasztok! Ebben a videóban az első 5 óra utáni kötelezően előírt olajcserét szeretném elvégezni. Vettem hozzá, még mikor megrendeltem a traktort, az első olajcseréhez olajat, ezt a gyárit adták. Megvettem 2 garnitúra levegőszűrőt, illetve olajszűrőt. Ezt most nem fogom cserélni, mert azt a tanácsot kaptam, vagy hát információt, hogy az olajszűrőt most az első 5 óra után nem kell cserélni, elég csak az olajat. Elővettem a leírását, amelyben leírja, hogy milyen típusú motorolaj kell bele és hány liter. Amit gyárilag adtak hozzá, vagy hát amit a boltba kértem, az ez a SAE 30-as olaj. Itt nagyon fontos, hogy ez plusz 5, illetve plusz 35 Celsius fok között jó, tehát ezt télen nem tudom használni. Úgyha télen is szeretném, akkor ezeket az olajokat kell majd legközelebb beletenni. Illetve fontos, hogy ebbe a típusú motorba összesen 2 liter fér bele, vagy megy bele. Viszont itt az olajbetöltő nyílásnál is van egy matrica. Itt pedig azt mutatja, hogy 2,4, de ez szerintem akkor igaz, hogyha mondjuk cseréljük az olajszűrőt is. Itt van az olajbetöltő. Itt fogom tudni majd leereszteni az olajat. Ide 19-es kulcs kell, ide pedig 15-ös, hogyha ellen szeretnék tartani. Tettem alá már egy edényt, abba fogom felfogni. Úgyhogy mindjárt neki is állok. Ja, igen, még egy fontos információ, hogy a könyv szerint üzemmeleg motornál kell cserélni, hogy annál jobban meg könnyebben kifolyik, úgyhogy már meleg. Tettem ide egy rongyot, hogyha esetleg itt a kifolyó csövön visszafolyna, akkor könnyebben le tudjam tisztítani, ne kenje össze az alvázat. Na, úgyhogy mindjárt ezt kioldom, kilazítom, és akkor megnézzük, hogy folyik le. A 19-es kulccsal tudom meglazítani. Hát nem is nagyon volt ez meghúzva. Jó, hát ez nem úgy folyt, ahogy gondoltam. Sokkal nagyobb slunggal. De se baj. Mindjárt. Az olajbetöltő kupakot meglazítottam, hogy kapjon levegőt. Hát így üzemmelegen ez elég folyékony. Nem gondoltam volna, hogy ekkora nyomással fog majd kijönni belőle. De legalább szépen folyik. Szerencsére ment az edény mellé is. Lebetonráltam, úgyhogy nem gond. Hát. Na, én úgy ítélem meg, hogy most már visszatekerem. És akkor feltöltöm olajjal. Így. Most a ráhúzásnál itt a 15-ös kulccsal itt ellent fogok. Annyit csinálok, hogy a kulcsot letörlöm. Kicsit olajos. És akkor nem erősen, de azért érzéssel meghúzom. Jó. Itt talán megfelelő.
És ezután pedig az olajbetöltő nyíláson betöltök 2 litert, és ellenőrzöm folyamatosan majd a nívópálca segítségével az olajszintet. Ez a flakon, ez 6 decis, úgyhogy 3 flakonnal nyugodtan bele tudok önteni, mert ugye az 1,8 liternek számít, és akkor a negyediknél kell majd óvatosan csak 2 decit beleönteni, és akkor ellenőrizni a szintet. Na, van jelölés itt az oldalán. Ugye ez egy 6 decis, úgyhogy eddig a 4-esig kell leöntenem. Inkább türelmesen öntöm. Na nézzük. Hát ez pont 4-ig van. Próbálom egyenesen tartani. Jó, és ezután fogjuk, és jön a nívópálcás ellenőrzés. Aha, hát pont középen van, nem tudom mennyire látszik. Úgyhogy megöntök bele. Még egy keveset. Nívópálca töröl. Ott van a jel. Vagy hát a jelen még egy kicsit teszünk bele. Ott van. Jó, szerintem ezt így hagyom. Úgyhogy ez ennyi lenne. Úgyhogy így tudtok cserélni benne olajat. Nem nehéz. Sziasztok!